Sziasztok! Történt még egy változás a képernyővédőbe. Kijelzi a színeknek a hosszát, és ugye a pirosnál lehet látni, hogy a magasság, tehát a színnek a fényereje az fele akkora, mint a többinél, tehát úgy van beállítva. A sebességet lecseréltem, hogy ne 7-szeres meg 4-szeres legyen, hanem akár mekkora frekvenciára be lehessen állítani. Ugye fényerő azok maradtak, és csináltam egy olyat, hogy Brilliant Color. Az igazából be- és kikapcsolható. Van egy beállítása, amit hogyha az ember aktivál, nem nagyon lehet látni. Pillanat. Ez nagyon nem látszódik sajnos. Ez fogba van beállítva. Úgy csináltam meg, hogy maga a színnek a szélessége az 60 fok, és egy 5 fokos jelet ad, amit lehet jobbra-balra tologatni, ahol mind a három szín aktív. Tehát egy fehér impulzus rak be 5 fokba. Tehát vagy sikerül, vagy nem, az majd kiderül. Nagyjából ennyi.